Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó egy szokásos filmajánlós videó lesz. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Hát eljött ez a mai rész is, és be kell valljam nektek, mostanában sajnos túl sok időt töltöttem a Netflixen, ugyanis beteg voltam. Nem tudom, hogy észrevettek ebből valamit, de az a lényeg, hogy 2 hete nem vettem föl semmilyen videót, és ugye ez alatt, amíg beteg voltam, feküdtem, nyilván mit csináltam, Netflixeztem, és az az igazság, hogy márciusban egyetlen egy sorozatot néztem meg, azzal fogok majd lehet indítani, majd még meglátom, de hogy az vert mindent, és azon kívül még az elmúlt 5 napban néztem a többi filmet, jó sokat, úgyhogy vágjunk is bele. Na hát akkor kezdjük is, és csapjunk bele a lecsóba. Az első sorozat, hát nehéz erről beszélni, már harmadjára kezdem el, de hogy így igazából nem tudok mit mondani róla, mert szuper volt. Ez pedig nem más, mint a Super Sex, ez egy 7 részes sorozat a Netflixen, ami igazából Rocco életéről szól, és arról, hogy ő hogyan lett ugye pornó színész. Tulajdonképpen elindul a régi Olaszországból, azt hiszem a 70-es években, nem 60-as években, igen 64-ben született, azt hiszem Rocco, vagy 65-ben, és megmutatja ez a sorozat az ő életét, hogy hogyan lett egy kisfiúból ma a világ egyik legsikeresebb pornószínész, aki Oscart kapott, teli van erotikával, az erotikán túl is, tehát ez tényleg az a kategória, ahol mindent mutatnak, és hát nekem nagyon-nagyon tetszett, bevallom őszintén. Én tisztában voltam azzal, hogy ki ez a Rocco, de hogy így nem vagyok képben az ő munkásságával, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez a 7 rész után, mikor megnéztem, én nagyon-nagyon rákerestem erre a fickóra, és azt kell, hogy mondjam, hogy ő megmaradt embernek, tök mindegy, hogy ő milyen sztár lett, ő megmaradt embernek, nekem, mint ember nagyon-nagyon szimpatikus. Szóval az ő életét meséli le ez a kis történet, egészen onnan, amikor kisfiú volt, hogy került bele ebbe az egész filmes karrierbe, hogyan alakult az élete, hogyan tolerálták a barátnői, hogy ő ezzel foglalkozik. Szóval így meg van filmesítve az egész, és hát le voltam döbbenve, hogy aki játszotta Roccót ugye ebbe a filmbe, a színész, már a felnőtt Roccót, totálisan úgy néz ki, sőt, még a szereplők is, a csajok, mert én utána, a film után rákerestem egyébként ezekre a szereplőkre, nekem nagyon-nagyon tetszett, annyira jó volt, és annyira pozitív embert festett elém ez a sorozat, hogy tényleg azt mondtam, hogy wow, nagyon megérdemli, amiket kapott sikert, és hát a sorozat végén ugye kiderül, hogy most igazából foglalkozik-e még ezzel, lett-e gyereke, lett-e családja, és hát annyit elárulhatok, hogy egy magyar felesége van a mai napig, aki szintén ugyanebben a szférában dolgozott. Nagyon-nagyon tényleg ajánlom, nézzétek meg, én most nem akarok itt elmondani dolgokat, de hogy vannak benne azért nehéz helyzetek, hogy hogyan lehet ezt feldolgozni egy családnak, hogy valaki ilyennel foglalkozik, hogyan dolgozták fel a testvérei, a szülei, hogyan viszonyultak a barátnői ahhoz, hogy ő ezzel foglalkozik. Egyáltalán volt-e hosszú kapcsolata emellett a munka mellett? Mivel jár az, hogy valaki ekkora csillag lett, és mennyi mindent kellett megtenni ezért? Hogyan került ebbe bele tök véletlen folytán? Úgyhogy igen, nagyon-nagyon érdekes, nagyon tetszett. Én reménykedem azért valami hasonló folytatásban, úgyhogy a legjobb sorozat volt eddig, amit valaha láttam ebbe az érzéki, erotikus kategóriában. Ja, és majdnem elfelejtettem a végén. Tehát külön olyan zenével indított a sorozat, hogy azt mondtam, hogy wow. Olyan zenék voltak a sorozatban, hiszen ugye nyilván itt a 60-as, 70-es, 80-as, 90-es években járunk, és a Labusnak a Be My Lover zenével indított ez a sorozat. Hát kb. Úgy kezdődik, mint a diszkópatkányok, szóval engem már itt meggyőzött, pedig még semmi nem történt, csak jó volt a zene, és hát természetesen a film után a Spotify-on elkezdtem keresgetni, és találtam egy műsorlistát, ugye amik a filmben voltak ezek a zenék, és képzeljétek el, hogy azóta rogyásig hallgatom. 34 zene volt ebben a filmben, volt a What is Love is-ben, a Hathaway-től, most itt puskázok, rengeteg olasz,
Voyage is benne volt, a Self Control, nyilván aki ismeri ezeket a zenéket, az tudja, hogy miről beszélek, de hogy nagyon jó zenéket raktak bele, és nagyon jó volt a sztori, és nagyon jók voltak a szereplők, közben belerúgtam a radiátorba, és azt akartam mondani, hogy igen, ez egy olyan sorozat lesz, amit szerintem 3 év múlva újra megnézek, érzelmeket is váltott ki belőlem, imádtam mindent, nagyon jól megcsinálták, 10-ből 10, ezt ajánlom mindenkinek, tényleg, aki 18 év felett van, ezt azért hozzáteszem, úgyhogy szuper volt, az eddigi legjobb sorozat. A következő egy szintén Netflixes film lesz, Mea Culpa a neve, a filmnek, ez a hölgynek a neve egyébként, a főszereplő neve. Ti is ajánlottátok, de nekem is terve volt már, hogy megnézem. Amit ideírtam magamnak, nem tetszett, többet vártam, bűnügyi, nyomozós, egy picit erotikus film. Alapjáraton imádom az ilyen filmeket, de nekem ez már így az elején így, hát hogy is mondjam, unalmas volt. Nem volt benne annyi erotika, amit szerettem volna. Már az elején tudtam, hogy mi fog következni, tudtam, hogy mi lesz a vége, szóval igazából lehet, hogy már sok ilyen filmet láttam, de így már magamba így filmnézés közben felvázoltam, hogy mi történhet, és hát az történt, de akkor felolvasom, hogy miről szól. Egy ügyvédnőnek választania kell a családja, a munkája és a saját veszélyes vágyai között, amikor elvállalja egy gyilkossággal vádolt művész védelmét. Van benne megcsalás, van benne hűtlenség, az eleje még úgy, ahogy izgalmas is volt, de aztán ellaposodott az egész, és egyébként a főszereplő Kelly Rowland, ugye a Destiny's Childból az egyik hölgy, 16 pluszos, 2 órás, de hogy így lehet, hogy egy hónap múlva már nem emlékeznék erre a filmre, amúgy is egy hónapja néztem, szóval már majd csak el is felejtettem, hogy miről szól, annyira nem maradt meg bennem. És a következő film pedig egy teljesen más stílusú film, mint amiket én szoktam nézni, szintén Netflixes, 2 óra 8 perces, 16 pluszos, dráma, társadalmi dráma, intim, érzelmes, a jazzzenész titkai, ez a címe, és akkor olvasom, hogy miről szól. Tyler Perry története tiltott szerelemről és családi drámáról mesél 40 évnyi titok és hazugság viharában, kocsmai blues zenei aláfestéssel az amerikai dél szívében. Szóval a film az 1930-as évek Amerikájában játszódik, és nekem egyébként tetszett a film, de ami nem tetszett, hogy én nem szeretem ezeket a musicales dolgokat, és hát ugye jazzzenész titkai, tehát elég sok zene van ebben a filmben. Magával a jazzzenével nincs bajom, csak az ilyen zenés filmeket nem szeretem, de nagyon-nagyon tetszett a történet. Egy fiatal srácról és egy lányról szól, egyébként ők színesbőrűek, és hát erről is szól a film, egy kicsit ilyen rasszista a film, hogy mennyire nehéz 1930-as évek Amerikájában négernek lenni, és ennek a párnak a szerelmét mutatja be, de közben azért történnek itt dolgok, például ebből a srácból egy híres jazzzenész lesz, de vannak dolgok, amik nem változnak körülötte, például, hogy ezt a lányt még mindig ugyanúgy szereti, aki egyébként már férjhez ment, meg gyereke is van, lesznek bonyodalmak, úgyhogy érdekes volt egyébként, mert ilyen jellegű filmet nem néztem, ez egy ilyen szerelmes film, van benne egy kis intimitás is, de inkább szerelmes film, és ilyen sírós a vége, úgyhogy nézzétek meg, egy ilyen érzelmes film, egy ilyen könnyed vasárnap délutánra mondjuk, vagy estére. A következő film is Netflixes, Pieces of a Woman, 2 óra 5 perces, 16 pluszos, olvasom, hogy miről szól. Egy tragikusan végződő otthonszülés után egy nő érzelmi válságba kerül, és gyászában teljesen elszigetelődik a férjétől és a családjától. Hát erről szól a film, amit fel is olvastam. Nem az én típusú filmem, ez egy ilyen, ilyen letargikus volt nekem. Úgy írja, hogy érzelmes dráma, nő, férfi együtt vannak, gyereket akarnak már, sikerül a gyerek, és a film elkezdődik ugye azzal, hogy mutatja, hogy otthon szülnek. Sajnos pár másodpercig él a kisbabájuk, mert meghal, és innestől kezdve a nő egy ilyen szakadékba zuhan, ugye semmi értelme nincs az életének, a férjével tönkre megy a kapcsolatuk, van megcsalás is. Ugye ebbe a gyászban nagyon nehéz ezt feldolgoznia. Van egy ilyen per is ebben az egészben, ugye, akivel otthon szült a bábát akarják beperelni, vagyis hát ő nem akarja,
vergődik, hogy mi hogy legyen. Szóval elég ilyen kacifántos, ilyen lassú vonulatú a film, de mivel tőlem távol áll ez, úgymond ez az otthonszülés is, meg ez az egész dolog, nyilván hál' Istennek nekem nem volt ilyenem. Ezzel kapcsolatban így kíváncsi voltam, hogy végül is mi lesz a vége, úgyhogy megnéztem, egyszer megnézhetős, de nem az én filmem igazából. Akit esetleg ez érdekel, az nézze meg, mert egyébként meg nem rossz film, csak a témája az valahogy úgy engem nem igazán tud lekötni. Na, a következő film viszont nagyon-nagyon szuper volt, szóval, hogyha akartok valami erotikus filmet, de nincs kedvetek most belevágni a rokkósba, a szuperszexbe, akkor ezt nézzétek meg, mert csak egy részes, 2 óra 4 perces, 2008-as, és a főszereplő Kate Winslet, akit tudjátok, az egyik kedvenc színésznőm, 16 pluszos, és hát ez egy katonai film, úgy írja. Katonai film, romantikus, intim. Olvasom róla az információt. Egy középkorú ügyvéd felidézi azt a rövid viszonyt, amelyet tinédzserként folytatott egy idősebb nővel, aki 8 évvel később náci háborús bűnökért került bíróság elé. Megmondom őszintén, mikor rátaláltam erre a filmre, én nem olvastam el, hogy miről szól, csak ugye beadta ezt az 1 perces kis intrót, ilyen videó részletet, és na mondom, ezt meg kell néznem. És hát nagyon-nagyon érdekes film volt, mert tényleg a 30-as években játszódik, és igazából egy fiúról szól. A film úgy kezdődik, hogy a fiú már egy idősebb férfi, és visszaemlékezik erre az egészre, és akkor a film vége is azzal záródik, hogy mi történt napjainkban, a köztes rész pedig ugye egy visszaemlékezés, és hát ez a fiú nagyon sokat köszönhet ugye a főszereplő hölgynek, Kate Winsletnek, mert rosszul lett az utcán, bement és behívta magához, hogy fürödjön le, meg stb. És a fiú egyébként sárgaságot kapott el, az volt a betegsége, majd visszament megköszönni ennek a hölgynek, hogy segített rajta, és észrevette, hogy ez a hölgy nagyon-nagyon túlságosan is kedves volt vele. Ezzel nincs is gond, csak ugye a fiú ő még gimnáziumba járt, 15 körül lehetett, a nő pedig 23, és egy bizony intim szerelmi viszony alakult ki közöttük. A kisfiú iskola után nem a haverokkal ment bandázni, hanem ment mindig ehhez a nőhöz fel az ő lakásába, és ez így ment hónapokon át, még nem egyszer a nő eltűnt. A fiú nem találta, és természetesen addigra már nagyon szerelmes volt ebbe a nőbe. Aztán teltek az évek, a fiú jelentkezett egy jogi egyetemre, ahol joghallgatóként egy bizonyos perbe kaptak így ilyen belátást, ugye tanulóként elmehettek megnézni, hogy zajlik egy ilyen per, és hát ott felcsendült a hölgynek a neve, mert hogy őt azzal vádolták, hogy SS tag volt, bűncselekményt követett el, ugyanis ugye a zsidók lemészárlásában segédkezett ott ebben a táborban. Fiúnak ezt nagyon nehéz volt feldolgozni, hogy az a nő, akivel hónapokig együtt volt, és az ideája volt, a szerelme, egy ilyen bűntényt követett el, és joghallgatóként ugye minden egyes ilyen peren ott volt. Azért is felolvasó ennek a filmnek a neve, mert hogy ennek a nőnek a mániája volt az, hogy ez a fiú olvasson fel neki mindenféle könyvet. Teltek, múltak az idők, a film végén tragédia történik, hogy mi, azt már nem akarom elmondani, és az sem, hogy mi lett a film vége, de érzelmes volt, tetszett, nagyon-nagyon jó volt, és ilyenkor az ember mindig elgondolkozik, tudjátok, hogy te is mondjuk valakivel együtt voltál még fiatal korodban, vagy tinédzser korodban, és akkor az élet elsodor egymás mellett titeket, és aztán találkoztok, nem tudom, 30-40 év múlva, hogy kivel mi történik. Na hát, szóval ilyen nosztalgikus volt ez nekem, nagyon tetszett, és ajánlom mindenkinek, mert tényleg nagyon-nagyon jó volt, úgyhogy ez volt a felolvasó. A következő film, az pedig szintén Netflixes. Lehet ezzel kellett volna kezdenem, mert hogy már csak napokig érhető el, ugyanis kiírt a Netflix, hogy
utolsó esély a megnézésre, már régóta bent volt a kedvencek közt, de most jutottam el odáig. A címe pedig az, hogy 4 jó nap, viszonylag új 2020-as film, 1 óra 40 perces, és a főszereplője Mila Kunis, akit imádok, ha itt nem tudnátok, ő ugye a Rossz anyákba szerepelt, és hát itt teljesen más színben tüntetik fel ebben a filmben egy drogosként. 4 jó nap, a cím arra utal, hogy van 4 napja arra, hogy teljesen leszokjon a kábítószerről, amire egyébként 14 éve rabja. Hát érdekes volt megnézni ezt a filmet, olvasom, hogy miről szól. Egy agyának át kell segítenie az elhidegült lányát a szerhasználat utáni felépülési időszak 4 kritikus napján, igaz történet alapján. Ja, és Glenn Close is játszik benne, ő játsza Mila Kunisnak az anyukáját. Ez egy ilyen monoton film, tehát hogy mindig ugyanaz a helyszín, otthon vannak, elmennek egy-két helyre, de hogy így semmi olyan látvány nincs benne igazából. Szóval igen, ő droghasználó, évek óta, évtizedek óta többször volt elvonó, nem sikerül leszoknia, és ez a 4 nap arról szól, hogyha ő most le tudja rakni arra a 4 napra azt a drogot, azt a többféle drogot, amit ő használ, akkor tudnak neki adni egy injekciót, ami azt eredményezi, hogy 1 hónapig nem fogja kivenni, és így minden hónapban meg kell ismételni, de ahhoz el kell jutni 4 nap tisztasághoz. Hát erről szól ez a történet, hogy mennyire nehéz ezt a 4 napot túlvészelni, és hogy sikerül-e vagy sem, az kiderül a filmből. Szerintem Mila Kunis nagyon jót alakított, és nagyon tetszett a film, viszont nem szinkronos, feliratos, úgyhogy ennek tudatában nézzétek, de ajánlom. A következő film, az pedig ilyen top volt, címe pedig Utolsó éjszaka a Sohóban. 2021-es film, 1 óra 56 perces, 18 pluszos, erőszak, szexualitás, nosztalgikus, komor, és horror. Olvasom, hogy miről szól, aztán elmesélem, hogy én mit tapasztaltam ezzel kapcsolatban. Egy divatiskola tanulója a 60-as évekről álmodik, ahol találkozik egy káprázatos énekesnővel, ám a fényűző éjszakai álomkép hamarosan darabjaira hullik. Na, szóval kezdjük azzal, hogy a film eleje nagyon tetszett, egy tinédzser lányról, tinédzser, hát már inkább ilyen főiskolás, tehát ilyen fiatal felnőtt csajról szól, aki egy ilyen kis visszahúzódó, kis szerény, egy ilyen faluban lakik a nagymamájával, és hát felveszik a londoni divat iskolába, megnyílik előtte a világ, bulihegyek, pasihegyek és stb., de őt ez valahogy annyira nem izgatja. Őt egy dolog izgatja, hogy ő sikeres legyen és ruhákat tervezzen, megismerkedik ott egy fiúval, és hát az az igazság, hogy kikezdik az osztálytársai, ezért kibérel egy albérletet, és hát itt kezdődnek a bonyodalmak, látomásai vannak. Már előtte is voltak, mielőtt beköltözött Londonba, akkor mindig a halott anyukáját látta, de hogy itt pedig olyan dolgokat lát, amik hát egy kicsit olyan parázs dolgok. Például azt, hogy ahol abban a szobában ő alszik, élt egy lány, tulajdonképpen akárhányszor elalszik, mindig ezt a lányt látja, és látja, hogy mi történt vele, és ez így megy az egész filmen át, és már a film végén elgondolkozik az ember, hogy most ő megbolondult ez a csaj, vagy most tényleg megtörtént. Hát horror is van benne, mert hogy kiderül a végén, hogy ebben bizony egy gyilkosság is volt, vagy több is, nem mondom el, nézzétek meg. Nekem ez nem tetszett, megmondom miért, mert én az ilyen misztikus, látomásos dolgokat én nem szeretem. Szeretem a horror, de az olyat, ami olyan hihető horror. Ez nekem egy kicsit olyan varázslatos volt, ilyen misztikus, úgyhogy nem nézném meg újra. Nem volt rossz, mert amúgy meg jó volt, így látványilag, meg a színészekkel se volt gond, de maga így a sztori, illetve nem akarom lelőni a poént, hogy a végén ki volt itt a gyanúsított, de hogy az első perctől kezdve gondoltam, hogy ő az. Tehát, hogy nem volt egy nagy meglepetés, hogy ja, tényleg ő volt, mert tudtam. Úgyhogy ennyit tudok róla mondani. Akit ez érdekel, ezek után nézem meg, akit meg nem, az nem veszített sokat. Na, jövök a következő filmmel, ami viszont nagyon-nagyon tetszett. Le Mange a címe, remélem jól mondtam. 1976-os, nagyon-nagyon régi filmről beszélünk, 1 óra 25 perces, 18 pluszos, szexualitás, meztelenség.
és ez egy könyv alapján készült film. Sylvia Kristel játszik benne, mint az összes ilyen erotikus filmekben, ami ebben a korszakban játszódott. Ezt most csak azért tudom, mert utána olvastam, és akkor olvasom, hogy miről szól. Ebben az erotikus drámában egy üzleti úton lévő nős férfit Párizsban megigéz egy prostituált, pont akkor, amikor tragikus híreket kap. Nagyon-nagyon tetszett ez a film, olyan nosztalgikus volt, bár nyilván én 76-ban még sehol nem voltam, de hogy a mi szüleink talán ilyesmi filmeket nézhettek akkor, igen, a 80-as években, és ismerős is volt nekem, és hogyha jól sejtem, ez is egy ilyen Emanueles sorozat. Nyilván aki idősebb, az tudja, hogy mi ez az Emanueles sorozat, ugye ez abban a korban lévő erotikus filmek voltak, és mindegyikben ugye Sylvia Kristel játszott. Én megmondom őszintén, hogy szerintem ez volt az első, amit néztem, és ugye mindegyik film egy külön történet, és akkor ugye ebben arról van szó, hogy van egy boldog, tökéletes család, anyuka, gyermek, férj, gyönyörű úszómedencés ház, pénz, tényleg mindenük megvan, boldogok is, tehát még azt se lehetne mondani a film elején, hogy valami gebasz van náluk, mert nincsen, és látszódik is, hogy for köztük a szexualitás, szóval tényleg minden klaffol, apuka kap egy kis kiküldetés Párizsba, és na hát ez a része nem tetszett, és amivel nem is tudok azonosulni, hogyha van egy... Na bocsika, közben csörgött a telefon, szóval ott tartottam, hogy minden klaffolt köztük, és mégis oda ment a férje Párizsba, és az első prostituáltal lefeküdt. Tehát, hogy egyszerűen nem fér a fejembe, hogy miért. Na mindegy, így alakult, elfogadtam ezt a történetet, hogy igen, ezzel a lánnyal volt a férje többször is, és hát a férfi szerelmes lesz ebbe a nőbe. Azt tudni kell, hogy még ugye itt nem volt mobiltelefon, meg internet, szóval megbeszélte a film elején a feleségével, hogy majd küld neki táviratot, meg levelet, és kapott is egy levelet tőle, és még arra nem volt képes, hogy felbontsa. Ezt a levelet majd a film végén bontja fel, amiben olyan hírt kap, ami az egész életét megváltoztatja. Nem mondom el, hogy mi nézzétek meg, de hogy így akkor értelmet nyer az egész számára is, és nekünk nézők számára is, hogy mit tett, és miért tette, amíg ő ott szórakozott, meg csajozott, addig mi történt a feleségével, meg a gyerekével. Tetszett a sztori, olyan régies volt, olyan klasszikusnak tűnt nekem, úgyhogy ha lesz még ilyen Emanueles sorozat, már pedig biztos van a neten, majd utána keresek, akkor több részt is meg akarok majd nézni belőle. És hát az utolsó film, amit tegnap néztem meg, úgyhogy még nagyon friss az élmény, az pedig nem más, mint szintén a Netflixen, egy film, Sziget az északi tengeren. Amiről azt kell tudni, hogy 1 óra 44 perces és 2021-es film, és német film, ugye ezek a német filmek amúgy is ilyen durvák számomra, és akkor olvasom, hogy miről szól. Félő, hogy a látszólag békés sziget sötét titkai maguk alá temetik az árva diákot, amikor közel kerül új, titokzatos tanárához. Igen, bizony, ez is egy szerelmi affér, diák és tanár közt jön létre, a fiú ugye a diák, a tanárnő pedig a hölgy. Mondhatjuk úgy, hogy nem olyan minőségi film volt ez, olyan a szereplőkön látszott, hogy olyan, nem egy nagy költségvetésű film, de a sztoria úgy megfogott, na mondom, akkor mi bajom lehet, megnézem. Hát az eleje igazából egy tragédiával indul, erről a fiúról van szó, ugye, aki a főszereplő, meghal a nagymamája, meghalnak a szülei, így szép sorban, aztán az életébe bekerül ez az új tanár, az az angol tanárnő, igen, azt hiszem angol tanárnő, mindegy, nem is ez a lényeg, aki bizony érzelmi szálakat fűz a fiú felé, és hát belemennek egy ilyen szerelmi afférba, iskola után találkozgatnak meg esténként, holott a srácnak már volt kialakulóba egy osztálytársával egy ilyen erősebb baráti kapcsolat, mondjuk úgy. A fiú egyébként, hogy elvesztette a szüleit, a nagypapájához kerül, akivel egyébként is volt már konfliktusok, meg nem is tartották a kapcsolatot, és hát elég sok bonyodalom lesz ebbe a filmbe. A tanárnő egyre többet akar ettől a fiútól, és
hát elég durva lépéseket tesz azért, hogy mindenkit eltakarítson a fiú életéből, illetve kiderül, hogy a nagypapa is ismeri a tanárnőt, vagy hát ismerős neki, hogy és miért, és mi történik ebbe a filmbe, és miért kerül ide a tanárnő, miért volt ez az egész, mert hogy ez egy megtervezett dolog volt, mi célja volt ezzel, az kiderül a filmbe, de horroros a vége. Tetszett, nem volt rossz, de még egyszer nem nézném meg. Na, és akkor elérkeztünk ide a videó végére, és elnézést, hogyha így ilyen furcsán beszéltem, mert egy, az még gyógyszer van bennem, antibiotikumot szedek. Igaz, hogy ma van az utolsó nap. 2, nagyon-nagyon sűrűn néztem ezeket az utolsó filmeket. Ezt a 7 filmet mondhatni egy hét alatt néztem meg, és sokszor már összefolynak a dolgok, hogy mit, mikor. Na, hát a rokkósat meg már elég régen láttam, úgyhogy már ilyenkor nehéz így kapcsolni, meg elmondani azt, amit akkor érzek, amikor megnéztem ezt a filmet. Szóval lehet, hogy ezt a sorozatot most már úgy fogom csinálni, hogy nem így összegyűjtöm, és 1 hónap után elmesélem, hanem ha éppen nézek egy filmet, akkor arról felveszek egy kis részt, hogy mit gondolok róla úgy frissibe, mert úgy jobb, nekem is úgy jobban tudok így azonosulni, és akkor majd bevágom egy videóba az összest, úgyhogy nem lesz ilyen hacacári, hogy itt leülök, hanem szerintem így, de írjatok meg kommentbe, hogy szerintetek jó lenne úgy, ahogy most mondtam. Tehát nem így egyszerre 1 hónap visszaemlékezését veszem fel, hanem mindig, ha megnézek egy filmet, 1-2 napon belül elmondanám róla a véleményemet, és egy vágott videóban látnátok. Úgyhogy ennyi lettem volna mára. Ha tetszett a videóm, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Én elbúcsúzom, nem soká indulunk foci meccsen, úgyhogy egyébként igen. Ez a tavaszi szünet utolsó előtti napja, úgyhogy a héten ez az egy videóm lesz. Vissza kell rázódnom így betegség után, meg amúgy is, úgyhogy találkozunk majd egy következő videóban, ami nem tudom mi lesz, de legyen szép napotok, sziasztok!